Eltelt sok év, s én a 7 tengert bejártam, de most más kaland, egy másik élet vár. Mert a világ, hová epekedve vágytam, itt van pár mérföldre tőlem, zaját szinte hallom már. Föld a láthatáron! Van egy rossz kabátom és egy úcska táskám, régi lábbelimbe hálniára. Húz az ág is és a rúd is néha járt rám, ám ez nem nagy ár, hisz kész van már a fonkaféle íz. Én a csokimba a lelkem is betettem, tetre sarkal már a vágy, mit rejt ez szív. Egy egész tucat tallér húzza a zsebem, és egy álomkép hív. Híres étteremből város szerte 100 van, mint a Brandinós, a Jardin de la Frise. Van egy, amint látom, szinte minden házban, ám a 12 talléromból nincsen már csak 10. Minden kapható, mi közel, s távol terem. 3 tallért kérek. Kár, hogy már gyanúsan borsos némely ár. A törölötöket fizest ki. Már csak 5-6-7. 6 fényes tallért rejt a zsebem, de az álmom még vár. Boros a kabátja. Nem baj, Kölnit. nem kell, hagyd békén! És ív a hírneves gurmé, a csúcs, a vágyott úti cél. Amit róla mondtál, mama, az mind igaz volt. Egymás mellett itt az összes híres csoki volt. Sorsom végre most a 2 kezembe veszem, majd csak megsegít a szívem és az eszem. És most egy lapra mindenem felteszem, mert az álmom itt vár. Yeah! Álmodozni tilos? Bár a sikert és a pénzt nem adják könnyen, él a remény, szép jövőm nincs veszve még. Ám a lendületből némiképp kizökkent az, hogy egy tucatnyi tallér csak egy fél napra elég. Adna nekünk az úr egy tallért, hogy legyen hol aludnunk. Hát persze. Tessék, vegyen amennyi kell. Köszönjük. Már csak egy árva tallért rejt a zsebem. De az álmom még hív.